Amikor vágja a fejet, akkor sötét van. Tehát nektek akkor már nincs érdekelni valótok. Ókovács Szilveszter a Hunyadi László zenekaros próbáján instruálja a művészeket. Az alatt kéne megfordulnotok és letérdelni. Tehát totál tudjátok nézni az éneklés alatt még a karmestert. Ott van a helyszínen, alakítja a produkciót, hogy az új beállókkal is a legtökéletesebb változatban kerülhessen vissza a színpadra a 2022-es premier után. Egy nagy nemzeti operánknak az ős változata kerül ide vissza, és ebbe a házba is szerettem volna, hogy akkor legyen ez korhű. A látvány lenyűgöző, már-már filmszerű, maximálisan kihasználja az Operaház technikai újdonságait. A színpadkép Lisztopád Krisztina díszlet és jelmeztervei alapján született. Hát itt ugye van egy lépcső, de már ez az utca, ezt utcának hívjuk ezeket, ez a 4. utca. A 4. utcán a kivégzés maga történik. Tehát ide ennek föl kell emelkednie akkor, amikor az adott ponthoz érünk a 4. felvonás utolsó perceihez, akkor ez fölemelkedik. Végig kiszolgálja az előadást, ez a bizonyos alapdíszletünk. Nándorfehérvárnak a leromlott falai ugyan hungarocelből van impregnálva és megdolgozva, de kétségtelen, hogy a zenekari árok mögül a nézőtérről már főleg jól világítva ennek tökéletes kőhatása van. És hát ezek a keretek kellenek ahhoz, hogy valamelyest a korba elhelyezkedjünk. És persze van még számos érdekesség a rendezésben, a többi közt például ez a pallos, ami nem csak az előadásban kap kiemelt szerepet, hanem már feltűnik a produkció plakátján, itt is utalva a fontosságára. Koronázási kard, ami a parlamentben látható a Szent Korona alatt átcsúsztatva, az ez a pallos. Tehát mi a darabban is annak a hűmásolatával játszunk, tehát azt készítettük el. És az volt az én fölvetésem, ki döntse el, hogy szabad-e ilyet, szerintem egyébként szabad, egy gondolatkísérlet, hogy mivel Hunyadi János Zsigmond király udvarában nevelkedett, bizonyos források szerint a fia lehetett, ezért eljutott vele Itáliába is, Milánóban töltött 1,5 évet. Várta a királyt, akit ott német-római császárrá koronáztak. Ez alatt Hunyadi vehetett a híres milánói fegyverkovácsoktól egyébként egy pallost. Azért fontos ez, mert a koronázási pallosunk Itáliában készült, Észak-Itáliában. A darab végén pedig ezzel a pallossal fejezi le Garanádor Hunyadi Lászlót, majd a fegyver visszakerül Mátyáshoz. Ha Mátyás kezébe került az apja kardja, aminek az élétől egyébként a testvére is meghalt, akkor ez egy kultikus kard marad, vagy egyre kultikusabbá válik, és miért ne legyen a Mátyás által visszavásárolt koronának és a többi koronázó eszköznek a pár darabja, akkor hihetjük azt, hogy ami ma a koronási kardunk, és olyan sok kézben volt, ugye utoljára 4. Károlyéban, de előtte Ferenc Józsefében is, az valójában Hunyadi János kardja. Úgyhogy egy ilyen kis magánmitológiát tettünk bele, bocsánatos bűn talán, és magyar történelemben egy jó kis okfejtést enged meg ez a költött história.